Remélem, hogy így megfelelő lesz a megvilágítás annak érdekében, hogy ezeket a videófelvételeket el tudjam készíteni annak érdekében, hogy mindazokat a meglátásaimat el tudjam mondani, közkincsé tudjam tenni, amelyekre hát rávilágított az élet, az én életem, a személyes életem. Alapvetően fontosnak tartom, hogy megismerjük a világot, hogy megtudjuk, kik vagyunk, honnan jöttünk ide, miért vagyunk itt, ki hozta létre ezt az egészet, vagy hogy lehetséges az, hogy létrejön egy ilyen zseniálisan, harmonikusan együttműködő ökoszisztéma, és erre azt mondják némelyek, hogy ez egy véletlenszerű dolog. Addig rázódtak az összetevői, amíg össze nem állt egy ilyen rendszer, egy ilyen többszörösen felügyel rendszerek rendszere. Én ezt nem hiszem, viszont hiszem, hogy van-e mögött valamilyen tervezettség, van-e mögött szándék, van-e mögött intelligencia, megfelelő információ és cselekvés, tehát erő ahhoz, hogy mindez létrejöhessen. Nevezzük ezt teremtőnek. Úgy gondolom, hogy megfelelő kifejezés arra a megfoghatatlan forrásra, amivel nem tudunk mit kezdeni igazából, azon kívül, hogy elfogadjuk a létezését egy ilyen teremtő erőnek. És ebből indulunk ki, és próbáljuk ezt a teremtő erőt megismerni, megtudni, hogy ki ez, mi ez, és erre úgy tűnik, hogy legjobban az ad módot, hogyha megfigyeljük a teremtést magát, amiben ő kinyilvánítja az ő természetét, az ő valóságát. A valóság megismerése tehát úgy lehetséges, hogyha az ő megnyilvánulását vizsgáljuk, amiből mindjárt következik az, hogy ez itt nem a valóság, bármennyire is annak tűnik, hanem ez egy tünemény, ahogy van rá szép magyar szavunk, vagy mondhatjuk a déli bábnak például. A szanszkrit kultúrában, illetve a védikus kultúrában ezt mája néven említik, vagy a más idegen szóval illúziónak lehet tekinteni, tehát úgy tűnik, hogy van, miközben nincs. És erre a paradoxonra próbálunk rájönni, rávilágítani, hogy ez hogy is van, miért is van, miért így van, hogy lehetne másképp. De rengeteg kérdés fordul elő ezzel kapcsolatban, ezt fogom vizsgálni a következő videókban is, és ehhez igénybe fogom venni az összes tradicionális írást. Ha kell, nem kötöm magam egyetlen valláshoz sem, egyetlen filozófiai irányzathoz sem, hanem mindegyikből merítek, mint egy jó polihisztor, aki nem kötődik. A szabadság tehát első lépésben az, hogy nem kötjük magunkat hozzá egy-egy gondolati érához. Az előbb említettem, hogy felhasználok mindenféle tradicionális iratot. Ez alatt értem a Bibliát, értem a védikus irodalmat, a Bhagavad Gitát, a Ramayana eposzokat. Értem ez alatt a más teremtés mítoszok vizsgálatát, akár a Kalevalát, akár az Enumáliszt, akár a Gilgames eposzt, vagy az apokrif iratokat. Meglátásom szerint ugyanis nincsen sokféle tanítás. Egyetlen tanítás van. Ugyanazt az Istent vizsgáljuk, teljesen mindegy, hogy milyen vallási és kulturális körből jött az ember, vagy bármilyen kulturális környezetbe született, és honnan vizsgálja, hanem a sokféle Isten inkább csak sokféle szempont. Tehát ugyanaz az istenség, ugyanaz a teremtő, ugyanaz a teremtés,
Hiszen hogy mondhatnánk, hogy a Föld egyik felét ez teremtette, a másik felét meg az. Nem, hanem ugyanaz a teremtő hozza létre ezeket, hanem más-más megfogalmazásban szemléljük, és más megfogalmazásokban veszünk róla tudomást. Tehát másképpen érzékeljük a teremtést. Nyilvánvaló másképp érzékeli egy afrikai benszülött törzs, és egész másképp érzékeli egy mondjuk sarkvidéki benszülött törzs a valóságot. És hogyha átmennek egymás valóságába, igencsak elcsodálkoznak, hogy ilyen egyáltalán létezik. És létezik, tehát az egyetlen dolog, ami biztos, nem az egyetlen, két dolog legalább van, ami biztos. Az egyik a változás, az, hogy mindig minden folyamatosan változik. Nincsenek állandó dolgok, semmi nem állandó. A másik az a sokszínűség. Ezt megfigyelhetjük minden szinten. Rendkívüli, kifinomult árnyalatokkal megy egyik világ a másikba, mint ahogy a színek átmennek, és észrevétlenül siklik egyik világból a másikba az egész teremtés, itt a Földön is, és én feltételezem, hogy egy interdimenzionális térben is ez ugyanígy megtörténik. Tehát ebből indulunk ki, és nem kötjük magunkat semmilyen valláshoz, és semmi. Egyszerűen gondolkodunk. Egyszerűen megpróbáljuk logikusan. Megfigyeljük a fákat, megfigyeljük a hangyákat, megfigyeljük a felhőket az égen. Most már ugyan a mesterséges felhőknek az is érdekes, de az nem természetes jelenség, sajnos ilyenek is vannak. De próbálok politikamentesen inkább az megfelelő irányokat megtalálni és megmutatni. Ugyanis azt mondjuk, hogy a dualitás világában élünk, és nem ide lettünk teremtve eredendően, hanem a teremtővel való egységbe lettünk teremtve. Valamilyen oknál fogva ide kerültünk ebbe a kettősségnek, ebbe a világába, ebbe a dualitásba, és miután itt az ember kiélte magát, és mindenféle lehetőséget megélt, elkezd visszavágyni abba az egységbe, ahonnan eredendően származik az emberi lény. Ahogy a bibliai tékozló fiú története nagyon szépen, plastikusan bemutatja, hogy van a létnek egy legalsó pontja mégis az ember számára, ahonnan ő visszavágyik, ahol fölemeli a fejét, kiemeli abból a világból, amiben van, amiben mi is vagyunk, és azt mondja, hogy ez nekem nem jó. Nem találom a helyem, nem itt vagyok otthon. Hol van az én otthonom? Hogy kerültem ide? Hogy jutok vissza? Ezek lesznek a fő kérdések, és a visszajutásnak a módját próbálom megtalálni, és ha amit megtaláltam, azt pedig megosztom mindenkivel, aki kíváncsi rá.